Nyugat-Magyarországon, a történelmi Vasszala Sopron vármegyékben a nagybirtokosok szívesen fogadták a zsidókat a 17. századtól kezdődően, és így a Batthyány birtokon is több zsidó település jött létre. Mindenekelőtt Rohonc, ahonnan aztán kirajzott egész Kaposvárig tulajdonképpen a zsidóság. Na, ezek keretek között jön létre a Batthyányak egyik központjában, Körmenden is egy zsidó közösség. Egy tipikus mezővárosi zsidóságról van szó, nem különösebben jelentős, hanem inkább azt mondanám, hogy követi azt a menetrendet, amit az itt megtelepedett zsidók élete mutat. A legkorábbi említésük 1682-ben, egy oklevél már említ egy Körmenden élő kereskedőt, aki a földesúrtól a vámot is bérelte, és innentől kezdve már vannak forrásaink, ha kevés is. A zsidótörténelem kutatásának az egyik nagy akadálya, hogy borzasztó kevés a forrás. A hitközségi levéltárak legkésőbb a II. Világháborúba elpusztulnak. Az állami levéltárak anyagába is nagyon esetleges, hogy mikor mit találunk meg, tehát nem olyan egyszerű a forrásokat összegyűjteni, és az egyik célunk is az volt, hogy a ma még meglévő forrásokat összegyűjtsük, és ma még akkor tulajdonképpen meg lehet írni annak a közösségnek a történetet, ami már nem létezik, mert Körmenden nincs ma zsidóság. A Batthyányak támogatták ezeket a közösségeket, a körmendit is, és így lassan fokozatosan kiépítik a maguk intézményeit. Zsinagógát építenek, kettőről tudunk, a régebbi meg is maradt, az újabbat azt felgyújtották a II. Világháborút követően. A temető, az egyletekre vannak forrásaink. A legtöbb forrás, miután az állam mindig szeretett adóztatni, és azt mindig behajtotta, és a zsidókat mindig nagyon keményen megadóztatták, sőt nagyon sokszor külön adókkal is illették őket, ezért a leggyakoribb források az adóösszeírások a zsidók vonatkozásában, de szerencsére azért egy-két szerződés, oklevél maradt ránk Körmend esetében is. A körmendi közösség azért is érdekes, és ugye a könyvnek is adtuk azt a címet, hogy a panon értékek nyomában, hogy mivel járult hozzá a zsidóság, és ez a konferenciának is az egyik témája volt az év elején, hogy mivel járult hozzá a magyar gazdasághoz, kultúrához, egyáltalán a társadalomnak milyen részét alkották a holokauszt előtti történelmükben. Tulajdonképpen ugyanazt az utat járta végig, mint minden polgári társadalom, minden polgári közösség, és ugye Magyarországon jelentős szerepük volt a polgárosodásban, tehát az egyik generáció gründolja a vállalkozást, a következő generáció szabadfoglalkozási pályára megy, és a harmadik generációban megjelennek a művészek, írók, költők, és ezt ebben a pici kis közösségben is nagyon szépen ki lehet mutatni, hogy csak egy családot emeljek ki, a Frim család például, amelyiknek a gőzmalom, tehát a körmendi kis iparban jelentős szerepe volt, hogyha megnézzük a virilis listát például, a 19 virilis közül a herceg és a plébános után 17 zsidó vállalkozó van a virilis listán. Tehát ez a Frim család kezdte az iparral, aztán a következő generációban megjelennek az értelmiségiek, mindenekelőtt a Frim Antal, aki gyógypedagógus volt, és nagyon korán, amikor még ez Magyarországon egy korai stúdium volt, a siketnémák tanításával foglalkozott, tehát hogy hogyan lehet, milyen módszerek, módszertani könyve is jelent meg, milyen módszerekkel lehet őket tanítani, vagy a Frim Jakab, aki a csökkentett értelmi fogyatékos és testi fogyatékos gyerekek képzésével foglalkozott, olyan alaposan és olyan nagy szakmai hozzáértéssel, hogy a Trefort Ágoston elküldte egy európai vándorútra, tanulmányútra, és utána, amikor hazajött, megalapította az első magyar hülye nevelő intézetet, ez volt a neve, Budán, és hát több könyve kiadványa is jelent meg ezzel kapcsolatban. Nagyon fontosnak tartotta a zene pedagógiai szerepét, fontosnak tartotta a
vallásnak a nevelő hatását, illetve azt, hogy valami olyan szakmát tanuljanak ezek a handicapes gyerekek, amit hasznosítani tudnak az életben, tehát hogy valami hasznos foglalkozások is legyen. Tehát megjelenik a Körmendi Frím Ervin, aki festő volt, és a Körmendi Frím Jenő. Ők már nem élnek Körmenden, már Budapesten élnek. A Jenő szobrász volt, aki nagyon sok budapesti köztéri szobrot készített, például a Korányi Kórház előtt a Korányi orvosnak a szobrát is ő készítette. Tehát itt nagyon szépen egy pici mezőváros kis zsidó családjában be lehet mutatni ezt a folyamatot. Körmenden az orvosok között is dinasztia jön létre, a Grünbaum orvos dinasztia, aki például a nagy kolera, a 19. századi nagy kolera járványt megfékezi Körmenden, és ő az egyik alapítója Vizi Henrikkel együtt a kórháznak, a körmendi kórháznak. A gyerekei is orvosok lesznek, vagy ugyanehhez a családhoz kötődik az első zsidó egyetemi tanár, aki ugyancsak az orvosi pályán lesz egyetemi tanár, elsősorban a vérbajjal és a bőrbetegségeknek világhírű, nemzetközi hírű tudósa lesz, több egyetem meghívja, de ő a Kolozsvári Egyetem katedráját fogadta el, és aztán rektora is lett az egyetemnek. Marton család, aki úgy kerül Körmendre, nem is körmendi születésű, a testvérek, több testvér él, ugye ez egyébként jellemző volt a zsidóság körében, hogy miután sok gyerek született, az asszony nagyon sokszor korán meghalt, és akkor a férfi még egyszer megnősült, hogy legyen, aki fölneveli a gyerekeket, és megint születtek gyerekek, úgyhogy nem ritka a 9-10-11 gyerek is így egy-egy családban. Hát ez a Marton család is ilyen volt, és ennek a történetét próbálom bemutatni, amennyire a források meg a visszaemlékezések mutatják. Vaskereskedésük volt, szatocsboltjuk volt, tehát az első autót vette a Marton, akinek már konkurenciái voltak a városban, és ezért vidékre akart terjeszkedni a kereskedelmével, és ezért kellett az autó neki. Természetesen Körmenden is a kereskedő foglalkozás volt a leggyakoribb, de megjelennek a 19. század második felében már a biztosítótársaságok, a bankok élén, tehát az egész gazdasági életbe jelentősek. Egyrészt családi kapcsolatok. Éppen most a Vályi Manó családjával foglalkozom, és kiderül, hogy két unokatestvére Körmendre ment férhez, az egyik a rabinak a felesége lett. Tehát egyrészt családi kapcsolatok, másrészt a zsidó közösségek között mindig voltak zsidó témákban, zsidó tudományokban, judaisztikai témákban konzultálások. Tehát a rabbik állandóan leveleztek egymással, megvitattak bizonyos talmudi vagy tórai kérdéseket. Például a Körmend első rabbiáról is azért tudunk, 1780-ban egy Józsua Falk nevű rabbiról tudunk, és onnan tudjuk, hogy kiállított egy vállólevelet. A zsidó vallásban lehetett válni, ha a rabinikus bíróság ezt engedélyezte, de rosszul írta Körmend nevét. Ugye héberül leírni a helységnevet nem olyan egyszerű, és jogi jelentősége van, hogy jól legyen leírva. És ezért levelezett több rabival is, például a pozsonyi Hátám Szóférrel, vagy éppen a prágai rabi inti meg, és szidja meg, hogy nem jól írta le a helységnevét, csak idős lehetett, és a korára való tekintettel ezért nem kapott külön büntetést, de eltiltották a vállólevél kiállításától a jövőbe nézve. Tehát ilyenfajta, hogy úgymond szakmai kapcsolat is volt a közösségek között. 1848-49-ben, amikor a forradalom és az úgynevezett szabadságharc Magyarországon van, akkor mindjárt az elején, a nemzetőrök toborzásakor, tehát a nemzetőrség toborzásakor egy nagy antiszemita hullám jelenik meg Magyarországon. Ennek persze az az eredménye, hogy 1840-ben kénytelenek a városok, mezővárosok beengedni a zsidókat a falaik közé, ahonnan eddig ki voltak tiltva, és itt egy ilyen revans hullám jelenik meg, és Szombathelyen is, és Körmenden is nagyon erőteljes antiszemita megmozdulás volt, a zsidó temetőben sírköveket döntögettek össze egyebek,
De ami figyelemre méltó, hogy a független magyar minisztérium, amelyik még ekkor meg se alakul igazán, csak az ideiglenes része, azonnal kormánybiztosokat küld és rendet csinál. Tehát ennek is nyoma van a körmendi sajtóban is, a korabeli sajtóban, hogy nagyon kemény atrocitások voltak akkor, egy-két napig, amivel próbálták megakadályozni, hogy a nemzetőrségbe a zsidók belépjenek. Bizony nagyon megosztja a zsidókat, hiszen lesznek, akik reformokat akarnak, és lesznek, akik ragaszkodnak a régi hagyományokhoz, és ez bizony a 19. századi magyarországi zsidó történelmet áthatja, és a kiegyezés után a nem kis mértékben Eötvös József kultuszminiszter inspirálására összeül egy zsidó kongresszus, amelyiknek az lett volna a feladata, hogy egyrészt egy csúcsintézményt hozzanak létre, ami a partner lesz az államnak, ha tárgyalni akar a zsidó vallásúakkal, illetve hogy ezeket a vitákat megoldják. Na hát megoldás nem született, hanem ez az a bizonyos végzetes szakadás, amikor a zsidó vallás egy felekezet marad, de három irányzat jön létre. A körmendi közösség a kongresszusi alapelveket elfogadó népies nyelven neológ irányzathoz csatlakozik. Aztán egy viszonylag virágzó korszaka lesz a magyarországi zsidóságnak, és ezen belül a körmendieknek is. Rengeteget jótékonykodnak. A zsidóválás egyik legfontosabb törvénye a micvá, a jótétemény, a jótékonykodás. Nagyon sok nyoma van ennek, hogy nem csak felekezeten belül, hanem felekezeten túl is jótékonykodnak és hoznak létre egyleteket. A világháborúból van egy érdekes forrása, amit kiemelnék. Miután 17-ben, tehát már a háború 3 éve folyik, és hát jegyrendszer van az alapélelmiszereknél, és Liszt jegyet kellene venni, de ugye Peszakkor nem fogyasztanak lisztet a zsidók, hanem maceszt, és ezért össze kellett írni a macesz igényt, nehogy duplán ugye lisztet is igényeljenek meg a maceszhoz is a sütéshez, és ez egy nagyon jó forrás, mert egyrészt van egy listánk a családokról, de ami az igazi érdekessége, hogy a lista végén hozzáírják a körmenden állomásozó katonák, zsidó katonákat is, és nekik is igényelnek például maceszt az ünnepekre. Azt szoktuk mondani, hogy Európában a legkevésbé hatása a cionizmusnak Németországban és Magyarországon volt. Tehát az a leginkább asszimilálódó zsidóság Németországban és Magyarországon volt, tehát Nyugat-Magyarországon egyáltalán a cionizmus nem volt egy elfogadott. Nekem vannak olyan adatom, hogy Szombathelyen a rabbi titokba tanította Héberre a gyerekeket, mert a hitközség annyira ellenezte. Sokkal szomorúbb és nehezebb a következő időszak. Ugye a két háború között, amit általában tudunk a magyarországi zsidóság történetéről, a megszorítások, a jogfosztás, a gettósítás és a deportálás időszaka következik. Körmendről maradt egy-két fotónk, amikor a vasútállomásra hajtják a zsidókat, és a szombathelyi gettóba szállítják, innen fogják majd deportálni, illetve fönt maradt a gettólista is, ami nagyon fontos forrás. És ezzel tulajdonképpen vége a körmendi zsidóság történetének. A holokausztot körülbelül 20-an élték túl, a gettólista 348 nevet tartalmaz, tehát amit összeírtak a gettóba, és ebben nagyrészt nincsenek benne a munkaszolgálatosok, mert azok már ekkor nincsenek körmenden. Tehát körülbelül 20-an élték túl, és itt község nem jön létre már, a 20-ból is többen elhagyják körmendet, a hitéletre Szombathelyre járnak be, tehát még a mártír megemlékezések is Szombathelyen történnek, nagy ünnepekre jönnek be többnyire. Az emlékezés a körmendi zsidóságra elég későn indul meg, nagyjából a rendszerváltozás körül, amikor kezd a város érdeklődése is arra fordulni, hogy itt is éltek valamikor zsidók. A leégett zsinagóga helyére emléktáblát tesznek, és 2004-ben egy nagyon szép emlékmű is elkészül a város elsőbb a civil és vallási közösségeinek a kezdeményezésére, és hát nincs ma egy zsidó se körmenden, tehát az a
az a csoport, az a közösség, amelyik körmen történetében jelent, és gazdaságában és művészetében jelentős szerepet töltött be, tulajdonképpen megszűnt létezni.